Épp 100 éve az Est-újság mozgófilmes melléklettel kezdte gyarapítani profilját. 1918 őszétől a következő év tavaszáig minden héten a lapban megjelenő cikkekhez készítettek mozgóképes híranyagot. Ezt a sorozatot váltotta fel 19 tavaszán a Vörös Riport film, amely már a Tanácsköztársaság híradója volt, és amely annak bukásáig tartott. A híradók kameranegatívját és kópiáit a Tanácsköztársaság leverése után a rendőrség elkobozta és bűnjelként őrizte. Így maradt fenn hiánytalanul csaknem egy évnyi filmkrónika, amelyet most a Magyar Nemzeti Filmarchívum digitalizál, hogy legérdekesebb riportjai alapján hétről hétre megmutathassa, hogyan éltek a magyarok 100 évvel ezelőtt. A forradalmi kormányzó tanács határozatot hozott arról, hogy a Vörös Hadsereg kiegészítésére egyes gyárak dolgozóiból munkásszszázadokat állít fel, felfegyverzi és kiképzi őket. 1919. április 8-án népbiztosok mentek ki a gyárakba, hogy megszervezzék az zászlóaljakat. Az aznapi gyári munkásgyűléseken kötelezővé tették minden katonaviselt, egészséges gyári dolgozónak, hogy belépjen az alakuló munkáshadseregbe. Az agitációs munkának köszönhetően Haubrich József hadügyi népbiztos 2 hét alatt 2 teljesen felszerelt munkáshadosztályt állított ki, összesen 8 ezreddel. A 8 gyári munkásezred első szemléjére április 23-án szerdán délután került sor. Meghatározott helyszíneken gyülekeztek az ezredek zászlóaljai, ahonnan 2-kor indultak el szigorú felvonulási rendben a csapatszemle helyszínére, az Andrássy út felé. Itt a szemle idejére beszüntették a kocsiforgalmat. Az első csepeli ezred zászlóaljai 3 óra előtt értek az opera elé. A különböző irányokból érkező ezredek a részükre kijelölt helyekre vonultak fel, egészen a millenniumi emlékoszlopig. 4-es sorokban, menetlépésben, sok helyütt trombitaszóra lépkedtek a csapatok. Mannlicher fegyvereiket vállukra támasztva vitték. Voltak, akik egyenruhában, legtöbben azonban műhelyi munkaruhában meneteltek a sorban. Az Andrássy úton végig hatalmas tömeg szemlélte a munkáskatonák felvonulását. A zászlóaljak, amint a helyükre értek, 4 szögbe álltak, és lábhoz tett fegyverrel várták a népbiztosok megérkezését. Kevéssel 4 óra után a népbiztosok és a szónokok a kormányzó tanács elnökével az élükön levett kalappal elindultak az Andrássy út 4 szám alatti szocialista pártház elől a rendben felsorokozott ezredek szemléjére. Amint az opera elé érkeztek, az egyik katonabanda rázendített a Marseillezre, utána pedig az Internacionálira. A forradalmi kormányzó tanács képviseletében Haubrich József, illetve Kun Béla, Garbai Sándor elnök és Szántó Béla népbiztosok jelentek meg az eseményen. Miután az operánál felsorakozott első ezred előtt elhaladtak, folytatták szemléjüket a többi ezrednél is, egészen a millenniumi oszlopnál elhelyezkedő utolsó ezredig. Minden ezrednél, amelyet a kormányzó tanács már megszemlélt, 3-3 kijelölt szónok maradt, hogy rövid, lelkesítő beszédet tartson a munkáskatonáknak. Az első ezred 3 zászlóalja előtt Bokányi Dezső szónokolt. Kiemelte, hogy az itt felsorakozott 29 zászlóalj feladata lesz Budapest rendfenntartása, közbiztonságának megőrzése, egyaránt fellépve a fosztogatók és az ellenforradalmi támadások ellen. Ezután a kormányzó tanács tagjai az Andrássy út 4 szám előtt felállított emelvényhez vonultak. Az összes munkászászlóalj, több mint 14 000 munkáskatona végeláthatatlan sora vonult el a vezetőség előtt. Utánuk a déli vasút, a húsipari munkások, a helyi érdekű és villamos vasutak, a gázművek és a főváros nagyobb gyárainak munkássága is felvonult. A nézősereg hallani akarta a kormányzó tanács tagjait, Kun Bélát, Garbai Sándort és Kunfi Zsigmondot, akik végül a szocialista pártház erkélyéről intéztek lelkesítő beszédet hozzájuk. A szemle végén a több tízezres tömeg rendben elindult hazafelé.